Chestnuts roasting on an open fire. Jack Frost nipping at your nose. Hill Five Heroes being sung by a choir. And falls dressed half like Eskimos. Everybody knows. Turkey and some mistletoe help to make the season bright. Már pont beszélgettük otthon a gyerekekkel, hogy középső fiam mondta, hogy neki hiányoznak azok az ünnepre ráhangolódó alkalmak, amik karácsony előtt vasárnaponként a rendezvényházban zajlottak, az óvodások, iskolások műsorok, akkor mindig rácsodálkozunk, hogy mennyi verset, meg mennyi színdarab jelenetet be tudnak tanulni, és milyen tehetségesek a nagymázsonyi gyerekek, vagy a nyugdíjasok, vagy a dalárra énekléssel, épp táncosok táncosz, ezek hiányoznak, ezek az alkalmak. Én azt kívánom, hogy ezen a furcsa ünnepen mégis ott tudjuk ünnepelni a megváltónak a születését. Talán most jobban is tudunk erre az eredeti lényegre koncentrálni, és azt kívánom a jövő évre az egész közösségünk, községünknek, hogy jövőre tudjunk újra találkozni, erőt meríteni egymásból vasárnapról vasárnapra Adventben, illetve a 100 fős Betlehemben együtt dicsőíteni az Urat, és együtt örvendezni a karácsonynak. Úgyhogy legyen egy olyan évünk, amiben újra egymásra találunk, vagy sokkal többet találkozunk, mint idén. Nekem hiányoznak a találkozások. Béke szálljon minden házra, kis családra, nagy családra, karácsonyfa, fenyőága, nincs le békét a világra. A Német Nemzetiségi Önkormányzat nevében kegyelem teljes békés karácsonyt kívánunk. Ezúton kívánok mindenkinek kellemes karácsony ünnepeket és boldog új évet! Boldog karácsony mindenkinek! Nagyon boldog karácsonyt kívánok az egész Lányfalúj Lovarda nevében. A Fekete Sereg nevében. Békés boldog karácsonyt kívánunk mindenkinek. Fröhliche Weihnachten! Heit Jóle, illusat tudtáztat! Hi guys, we all wish you Merry Christmas here from Fekete Sereg. Buon Natale a tutti! Ismét eltöltöttünk együtt egy évet. Mi mást is kívánhatnánk még? Mint szeretetet, jó indulatot, tisztességet, barátságot, önzetlenséget, türelmet, megbocsátást, rock'n'roll és békességet. Kedves nagylázsonyiak, boldog karácsonyt kívánunk a Mátyás udvar nevében. Emberré lett az Úr, szalmán kapott helyet, hogy szén a szalma, én már soha ne legyek. Alázat s gyermeki lélek, mi szent dolog. Kik látták az Urat elsőnek? Pásztorok. Azt mondod, hogy a nagy kicsinyé nem lehet, s a porszem képtelen felfogni az eget? Nézd a szűz gyermekét, ezt a bölcsőt tekintsed, benne a föld s az ég és 100 világ pihent meg. Bizony a szíved is kicsi jászol, ha lenne, újra jönne az Úr s gyermekként megszületne. Ha Krisztus 100-szor is születne Betlehemben, elvesznél, hogyha nem jönne el a szívedben. Ezekkel a gondolatokkal kívánok Nagyvázsony minden családjának, minden lakosának, Istentől áldott boldog, szent karácsonyt, jó egészséget és nagyon boldog új évet! Karácsony ünnepén az a kívánságom, legyen boldog mindenki ezen a világon, itt is, ott is, mindenütt, legyen olyan béke, dicsértessék a Jézus Krisztus! Mindenkinek nagyon szép és boldog karácsonyi ünnepet kívánok ebben az évben is, bár egy kicsit talán más
kicsit bajosabb, kicsit aggodalmasabb a mai évnek a karácsonya. Annak a gyermeknek az egyszerűségével és gondoskodásra vágyó és gondoskodást igénylő szeretetével és jelenlétével kívánom, hogy töltekezzék ez az ünnep mindenki számára, aki jelen van a mindennapjainkban, akinek a jelenlétével megerősödhet az életünk, akivel való kapcsolatunkban építeni tudjuk egymás felé a jóságnak és a szeretetnek az útját. Mindenkinek tehát áldott, boldog, békés karácsonyt kívánok! Áldott ünnepeket kívánok! Kint is örözök és a Balázs kávézó csapata! Minden nagyvázsonyú lakosnak boldog karácsony ünnepeket kívánok, Kinizsi tornaidet! Szeretettel üdvözlöm a nagyvázsonyokat, mindenkit beleértve, és mindenkinek boldog új évet és kellemes ünnepeket kívánok innen Nemeslányfaluból. Hát remélem a következő év egy kicsit könnyebb lesz mindenkinek, és a diákok, az óvodások, a többi civil szervezetek is, remélem, és azoknak a tagjai is át fogják érni ezt a nehéz helyzetet. Üdvözlöm különösen a teniszklub tagjait is, hát sokat voltam veletek, és a Német Nemzetiségi Önkormányzatnak az új elnökségét is külön kívánok kellemes ünnepeket még egyszer is, és remélem jövőre egészségbe, szeretetbe ismét látni fogjuk egymást. A nagyvázsonyi mentőállomás dolgozói nevében szeretnénk mindannyiuknak nagyon boldog karácsonyi ünnepeket kívánni. Nagyvázsony polgárőrei nevében kívánok mindenkinek békés karácsonyi ünnepeket és nyugodt, biztonságos, boldog új évet. Kellemes ünnepeket kívánok! Természetesen magam nevében, szeretteim nevében, képviselőtársaim, önkormányzatunk nevében minden családban kívánok áldott karácsonyt és találkozásokban, több találkozásban gazdag, boldog új esztendőt. Thank you.